Most kezdődik az igazi élet. Sziasztok! Suba Gabi vagyok a Troldoszkennelből, és itt vagyok a 3,5 hetes kis vérfarkasokkal, akiknél gyakorlatilag, hogy miért is volt ez a beköszönésem az elején, na már most elkezdtek a harabdálni, ugatni és morgolódni. A kiskutyáknál ez igazából egy tanulási folyamat. Ilyenkor tanulják meg, hogy mi a játék, mi az, amikor kicsit erősebben próbálgatják az erejüket, és egyre bátrabbak. Ilyenkor már elhagyják a fekhelyüket, megközelítik a anyának a tápos edényét, aki ilyenkor még néha egy kicsit rámordul, hogy igen, ők még anyatejet esznek, viszont 4 hetes korba néha arra leszek figyelmes, hogy valamelyik kiskutya a tápos edénybe elaludt. Ilyenkor kezdenek átállni az anyatejről szép lassan a szilárd táplálékra. Nálunk ilyenkor egy szuper prémium tápot fognak kapni, azaz már most is anyakutya is azt teszi, hogy véletlenül se legyen különbség. De egyébként még most is nagyon sokat alszanak. A bátorság az viszont egyre jobban megfigyelhető. Ha tetszett a téma, és bármi kérdésetek lenne, bátran keressetek, egyébként kövessetek. Sziasztok!